Amikor meghalljuk, hogy a jegybank vágja a kamatot, sokan azonnal rávágják. Szuper, jön a részvénypiaci ralli. De tényleg mindig így van? Közgazdasági szempontból logikus lenne. Az alacsonyabb kamatok olcsóbbá teszik a hitelt. A cégek többet tudnak beruházni, a fogyasztók többet vásárolnak, a vállalatok árbevétele és profitja is növekedik. Ez egy önmagát erősítő folyamat, ami pörgeti a gazdaságot, és vele a tőzsdét is. Ezért szokott kamatvágás akkor jönni, amikor élénkíteni kell a gazdaságot. De itt jön a fekete leves. Ha élénkíteni kell, az azt jelenti, hogy valami baj van? Ekkor megjelennek a recessziós félelmek, lassuló növekedés jelei, komolyabb problémák mutatkoznak a gazdaságban. És ez már önmagában rossz hír a részvénypiacoknak. Sokszor a kamatcsökkentés sem elég ahhoz, hogy ellensúlyozza a kialakult negatív hatásokat. És itt jön a következő nagy kérdés. Vajon az amerikai jegybank, a Fed tényleg csak akkor vág kamatot, ha már nagy a baj? A válasz az, hogy nem mindig. Előfordulhat, hogy az infláció magától visszahűl, komoly gazdasági gondok nélkül. Ilyenkor a kamatcsökkentést nem kíséri recesszió. Ezt nevezik puha landolásnak. És ez a befektetők álma. De valljuk be, a történelemben ez ritkán sikerül így. Sőt, sokszor a piac először ünnepel, majd jön a kiózanodás. 2007-ben például a Fed hirtelen vágni kezdett. Az S&P 500 új csúcsra ugrott. Aztán jött a 2008-as válság és a zuhanás. Vagyis a kamatcsökkentések kezdetén még úgy tűnhet, minden rendben, de később komoly problémák is felszínre törhetnek. És most? A Fed jelentős kamatvágásokra készülhet, miközben a tőzsdeindexek rekordon vannak. És ez a tökéletes forgatókönyv a rallira. Vagy éppen a viharfelhők gyülekeznek a láthatáron? A választ, ahogy mindig, a jövő fogja megadni.